Nem, az ő apja elmentek. Ja, akkor ti is nem hiszem. Még akarok megnézni, hogy egy sziklahasító. Nem, az te egyszer állt a... Nem, szóval nem mondtam ki soha. Hát, nem, most amúgy fogalmam sincs, de szerintem... A következő megálló második Rákóczi Ferenc. Nem így nem hiszem, hát azt így nem. Nem, hogy szép a fizikai állapot. Igen? Még bejött meg látszik. De még mit csináltál? Nem tudtam felgenizni. És leestem. Ja, ezek még olyan